Köszöntöm a Világnézet hallgatóit és nézőit, én Tamás Csilla vagyok, és itt van már velem a stúdióban két vendégem is, Megyeri Jonatán Rabbi, a Neokon főszerkesztője, és Kiss Rajmund, aki állandó vendég, az MCC diplomáciai műhelyének vezetője. Köszöntelek benneteket, sziasztok! Jó reggelt, Csilla! És hát a hallgatók tudják már, ha Jonatán csatlakozott, akkor Izraelben action van, de nem csak innen tudják, mert hogy gyakorlatilag egy hete félelemben vagyunk, hogy akkor most lesz-e eszkaláció a Közel-Keleten, vagy sem. Ha jól tudom, akkor te 2 napja érkeztél onnan haza, úgyhogy friss híreid vannak. Így van, a múlt héten Izraelben jártam. Ugye hát a legújabb fejlemény, ami talán a hallgatók, nézők számára nem tűnhet olyan nagyon fontosnak, elbújt a hírek között, de közben Izrael számára, illetve hát tulajdonképpen a régió számára, és akár azt is lehet mondani, hogy az egész világ számára fontos esemény, hogy Izrael sikeresen likvidált 3 iráni forradalmi gárdához tartozó vezetőt, köztük az első számú terrorista vezért. Ahhoz hasonló fajsúlyú alakról van szó, mint Qasem Szulejmáni volt, akit ugye még a Trump elnökség alatt az Egyesült Államok likvidált. Ezt egy nagyon precíziós támadással Damaszkuszban hajtották végre. Kis szépséghibája a műveletnek, hogy a precíziós támadás alatt azt értem, hogy egy épület második emeletéről sikerült kilőnie úgy ezt a 3 embert egy drónnal, vagy egy robbantással, hogy más sérült nem volt. Ami azért a pici szépséghiba, hogy mindez az iráni követség épületében volt, az diplomáciai szempontból, erről Rajmund biztos többet tud mondani, diplomáciai szempontból azt lehet mondani, hogy nem túl szerencsés. Izrael nem vállalta magára ezt a támadást, ami nagyon fontos. Ha magára vállalná, ugyanis akkor az egyenes konfrontáció lenne Iránnal. Ezt Izrael mindenképpen elkerüli, de hát valószínűsíthetően Izrael állt az akció mögött. És azt kell mondjam, hogy miközben ennek a terrorista vezérnek a kiiktatása az első számú volt a listán. Úgyhogy ez egy nagyon fontos és dicséretes dolog, ha úgy tetszik, vagy nagyon hasznos. A retorzió, amit esetlegesen ez maga után vonhat, ez az akció, ez félelmet kelthet, vagy legalábbis azt mondom, hogy óvatosságra int mindenkit Izraelben. Úgyhogy megerősítették a védelmet, megerősítették az izraeli mert ugye ez várható, mert jellemzők, szakértők azt is mondják, hogy nem olyan erős Irán, hogy ez nem kell olyan erősnek lenni, tehát ugye mivel hogy nem egy nyílt konfrontációról van szó, ezért nem akarom az ördögöt festeni falra, Isten ments, de az ilyeneknek a retorziója az valamiféle terrorcselekmény szokott lenni általában a világ valamely pontján, akár nem is feltétlenül Izraelben, izraeli vagy zsidó célpontok ellen. Az Egyesült Államokban is megnövelték az óvintézkedéseket. Tehát a 2 állam között háborúra nem számíthatunk, viszont terrorcselekményekre annál inkább. Irán arra nem számol senki, hogy a 2 állam között nyílt konfrontáció legyen. Ugye Irán a rezsim hatalom átvétele óta nem folytatott nyílt konfrontáció. Tehát ő azért nem, legalábbis a nyugati világgal szemben. Irán nem proxikat küld maga helyett, a Hamászt, a Hezbollah-t Libanonban, vagy a jemeni hutikat, vagy hasonlókat, különböző terrorszervezeteket, az iszlám dzsihádot, de nem ő maga nem vesz részt ilyen konfrontációban. Meg is van gyengülve egy Izraellel való konfrontáció, bevonná az Egyesült Államokat, ezt ő semmiképpen nem engedheti meg magának. Tehát ez nem úgy tűnik, hogy nem egy opció, de az, hogy valami, és hát ugye ez az egészben a dermesztőbb, vagy óvatosságra intő az, hogy a terrorakció az, amivel nem tud az ember számolni, nem tudjuk, hogy honnan érkezett valami, és kínos a csend, a hallgatás az iráni vezetés részéről, és ez nem biztos, hogy ma történik, nem biztos, hogy holnap, lehet, hogy fél év múlva, lehet, hogy egy év múlva. Ezek ravasz gazemberek, ezek a terroristák, és egy ilyen terrorállam, mint Irán, úgyhogy ilyen szempontból ez mindenképpen aggodalomra ad okot. Ezt egy nagykövetségen likvidálták ezeket a vezetőket, ez mit jelent? Hát az, hogy borzalmas, mert a nagykövetség még a terroristák számára is nem mondom, hogy szent és sértetetlen, mert több amerikai, meg több izraeli nagykövetséget is értek már hasonló cselekmények. Én azért nem gratulálnék az elkövetéknek, magyar állampolgárként is főleg, tehát azt gondolom, hogy minden szempontból a béke és a tárgyalás lenne a megoldás. Én úgy tudom egyébként, hogy 7
iráni állampolgár halt meg, amiből 3 valóban iráni tábornok. Én úgy tudom, hogy 10 és 7 más, és 3 ilyen. És említette Jonathan Szulejmánit. Amikor Szulejmánit likvidálta az Egyesült Államok, utána ugye Irán ballisztikus rakétákat lőtt ki. Tehát az nagyon fontos, hogy Izrael ezt nem vállalta fel, ezt a cselekményt, ami azért nagyon fontos, mert akkor nem hagyna semmilyen mozgásteret Iránnak. Tehát akkor azonnal válaszolni kellene, és akkor valóban így van, a legjobb szó erre a lépéskényszer, köszönöm, és azonnal valami nagyon komoly megtorlás lenne. Mindennel egyetértek, amit egyébként a rabbi mondott, tehát valószínűleg nem is akár közvetlenül Izrael ellen, Izrael állam ellen, hanem valahol a külföldön, de hát ugyanúgy akár izraeli vagy zsidó állampolgárok ellen várható válaszlépés. Sajnos ennek sose lesz vége, ez a tyúk vagy a tojás, és bárhol tulajdonképpen nem lesznek biztonságban Izraelnek a polgárai, mert biztos, hogy valahol, valamikor, ahogy mondtad, egy proxin keresztül mindegy, hogy ki fogja elkövetni, de valami robbanni fog, és ez további eszkalálódáshoz vezet. Az elmúlt hetekben egyébként is csak nőtt a feszültség Izraellel kapcsolatban, Izrael ellen is, de önmagában a Közel-Keleten is. Hát meglátjuk, hogy mi lesz. Az biztos, hogy még mindig 133 izraeli tusz van a Hamas fogságában, nem sikerült kiszabadítani őket, nem sikerült erről tárgyalni. Hamasnak a legutolsó kérése a túszcserére az volt, hogy az összes katonát ki kell vonni. Izrael a legtöbb katonáját kivonta a Gáza-övezetből. Tuszokkal kapcsolatban van esetleg friss információ? A tuszok... Szóval a helyzet az az, hogy angolul van egy mondás, hogy you find yourself between a rock and a hard place. Tehát, hogy két nagyon sarokba van szorítva Izrael tulajdonképpen. Nincs jó helyzetben, abban a tekintetben, hogy nem nagyon vannak jó megoldások. Csak azért, hogy a hallgatók, nézők, akik nem feltétlenül követik napi szinten a szituációt, érdemes elmondani, hogy ugye most az történt, hogy a gázai lakosság jelentős része az a Gáza délvidékén van, oda lett mozgatva azért, hogy az északi régiót, ahonnan egyébként a Hamas főhadiszállása volt, meg lehessen tisztítani. Most a déli részt kellene megtisztítani, ezt a 1,2-1,3 millió embert, aki viszont ott van, ezeket valahogy el kéne onnan mozgatni viszonylagos biztonságban, vagy lehetőleg biztonságban. Ez egy fontos, mert ugyanis a Hamasnak a 24 zászlóaljából a megmaradt 3-4 az még mindig ott van valahol a délen, közé az 1.200.000 polgár közé valahova elrejtőzve. Ott lehet még a 133 túsz is, amiről az előbb Rajmund beszélt, akiket ki kéne szabadítani, bár van köztük 30 halott valószínűleg, és egy holttestet a napokban sikerült ki is hozni Gázából az egyik túsznak a holttestét, de hát az izraeli kormányra elképesztő nyomás nehezedik a túszok családja, illetve a túszok családja részéről és az velük szimpatizálók részéről, ami őszintén szóval teljesen érthető. Tehát tegnap volt fél éve az október 7-i merénylet, 180 napja, több mint 180 napja értelemszerűen. Tehát hogy a túszokat szituációt meg kéne valahogy oldani, ez mindenképpen vitathatatlan. Tehát ez egyrészt az is nagyon érthető. Az Egyesült Államok, illetve a nemzetközi közösség elképesztő nyomást gyakorol Izraelre, abban a szempontból, hogy ebbe a déli övezetben ne vonuljon be. Itt a Rafahi vagy Rafiahi menekülttábort lehet kiemelni, ahol tényleg most nagyon sok ember van. Úgy kéne ott precíziós műveletekkel terroristákat kiszedni, akiket még egyszer nehéz megkülönben, nem az, hogy uniformist viselnek, és akkor meg tudod mondani, hogy de nincs nekik a fejükön piros pont, ilyen lézer pointer, hogy lehessen tudni, hogy ki a terrorista. Tehát egy nagyon-nagyon nehéz, szinte lehetetlen helyzetről van szó.
Ugye nézzük, mi a másik megoldás. Igen? Hát nem annyira lehetetlen. Ugye itt mondod, hogy nagyon nagy feszültség van most ugye a nemzetközi közösségben is. Érdekes, hogy csak Izraellel kapcsolatban, tehát Egyiptommal például nem, hogy mondjuk miért nem nyitja meg ez a kétszínű politika, amit a világ folytat Izrael ellen, ez nem most kezdődött, mert 70 sok éve tart, és egyébként igen, csak ezek ilyen ordító dolgok. Hát egyáltalán az a mert vannak, amiket ugye el lehet sikálni. Ezt tudnia kell Netanyahu-nak is, ő is tudja, és tudja az izraeli kormány. Egyrészt októberben olyan borzalmas volt a dráma, hogy könnyebb volt, idézőjelben, kiállni Izrael mellett a politikának, de hogyha az északi területek után megindul délre, akkor sokkal nagyobb ellenállásba fog ütközni a nemzetközi közösség részéről. Ez abból is kiderült, hogy a legnagyobb szövetségese, a baráti, stratégiai szövetséges, mert az elmúlt évtizedekből rengeteg példát tudnék hozni, csak az Obama adminisztráció alatt, a 8 évből, hogy mekkora stratégiai szövetségese az Egyesült Államok Izraelnek. Szerintem pont a Trump adminisztráció volt, amikor tényleg egy nagyon komoly szövetségesi rendszer volt, hiszen Obama személyesen rossz kapcsolatot ápolt Netanyahu miniszterelnökkel is. Volt a külügyminiszter, és most is egyébként Biden teljesen be van szorítva, a választópolgárok több mint 50%-a támogatja Izraelt, miközben a demokrata pártban és a demokrata párt vezetői is azt mondták, hogy Biden politikája túl Izrael barát, úgy, hogy az ENSZ-ben még nincs egy hete, hogy az ENSZ biztonsági tanács által benyújtott javaslatot a kötelező tűzszünetre és béketárgyalásra tartózkodott az Egyesült Államok. Ezt senki nem gondolta, Izrael se, nem véletlen, hogy az izraeli kormány lemondta az egyik legkomolyabb washingtoni delegációját. De ez szerintem semmi ahhoz képest, hogyha az izraeli csapatok még inkább délre fognak menni, Gázába. Tehát ha mi tudjuk, akkor ezt tudja természetesen az izraeli kormány, és fel kell, igen, csak hogy az izraeli kormánynak kell valamit tenni. Én értem, tehát, csak fel kell, hogy készüljön, de hát ő indult el. Tehát most a hétvégén több palesztin barát tüntetés volt, mint az elmúlt hónapokban összesen. Tehát ami volt a háború elején, az Izrael és a Hamas háború elején, most megint azt érezhetjük a világban, a nagyvárosokban, hogy megint ilyen palesztin barát tüntetések vannak. Ezzel kell valamiért kezdeni Izraelnek. Az idő sajnos nem Izraelnek dolgozik. Többször futott már bele Izrael hasonló problémába. Ugye mindig a dolognak a mintázat az következőképpen néz ki. Izraelt megtámadják, Izrael visszacsap korlátozott mértékben, és aztán telik az idő, és ahogy még jobban vissza kéne csapni, ott már elveszíti a világ támogatását. Eltelt fél év, az amerikaiak, hogy mondjam, attention span-je, tehát a figyelem, az amerikai választó már Amerikai választó, de azt kell tudni, az amerikai választó nem szereti az elnyúló konfliktusokat. Nem szereti a televízióban ezt látni, mert mindig tart ez a háború, mindig nem oldottuk meg, mindig nem csinálták meg. Gyors válaszokat akarnak. Nincsenek gyors válaszok. Izrael most elkövetett, az én véleményem szerint egy stratégiai hibát azzal, hogy túlságosan sokat adott a nemzetközi közvélemény figyelmére. A déli műveletet Rafiahban már meg kellett volna indítani valószínűleg, sokkal hamarabb, mert minél többet de ez magyarázkodik. Is a része, nem? Így van, és minél többet vár és magyarázkodik, annál inkább. Ugye most arról beszélünk például, hogy sátortáborokat építsenek föl, ahova ki lehet menekíteni ezt a 1,2 millió palesztint, hogy az Észak-Gázába történjen, vagy akár a Negev sivatagba. Egyiptom, az kérdezted Egyiptomot, hát Egyiptom a legjánuszarcúbb szereplője ennek az egész játéknak. Ő annyira szolidáris a palesztin testvéréből, egy darabot nem enged be az országába, és a segélyek sem Egyiptomon keresztül jutnak be, vagy legalábbis egy jelentős részük nem onnan, de ezt most tegyük is egy picit félre. Tehát túl sokat vár Izrael, ez alatt a világ közvéleménye egyre inkább ellene fordul. A propaganda háborút, ami nem kevéssé fontos, vagy alig kevésbé fontos, mint a tényleges katonai műveletek, azokat úgy tűnik, hogy a palesztinok nyerik egyébként rendre, vagy a palesztinokkal szimpatizálók nyerik. Tehát a helyzet ilyen szempontból nem egyszerű. Eközben ugye van egy fokozódó belső nyomás az izraeli kormányon az említett okokból, ugye például a túszok visszaszerzését illetően, de közben azért a Hamaszt
úgy nem lehet azért felállni egy háborúból, hogy a Hamaszt érintetlenül hagyjuk, ugye ez a túlsztárgyalások követelése a Hamas részéről, hogy vonuljon ki Izrael minden katonával Gázából. Ez azt jelenteni, hogy a Hamas hatalmon marad, ami azt jelenteni, hogy 2-3 év múlva visszakerülünk ugyanoda, ahova október 6-án voltunk, vagy ki tudja mennyi idő óta, miután újra szervezik magukat. Tehát, hogy elképesztően komplikált a szituáció, mindeközben van egy amerikai választási év, ami miatt az Egyesült Államok politikája a szokásosnál is érdekesebb, vagy én azt gondolom, hogy ha nem választási év volna, más lenne. Paradigmaváltásként apostrofálják ezt a helyzetet. Nem tudom, hogy ennyire forrón eszik-e a kását, vagy szerintem nem eszik egyébként ennyire forrónak ását, de nem eszik ennyire forrónak ását. Az kétségtelen tény, hogy a Biden elnök, aki egyébként egy pro-izrael elnök alapvetően, de ő is ott komoly nyomás alá helyezkedik a saját pártján belül, illetve a saját választóinál. Ugye szoktunk beszélni Michigan államról, meg Nevada államról, az arab szavazatokról, de ez Bidennek nincs mit félnie, hogy elveszíti az arab szavazó, az amerikai muszlim szavazókat. Hát az amerikai muszlim szavazó nem szavazna Trumpra, aki volt a legpro-izraelebb elnök eddig valaha. Tehát azért ezt nem, még akkor is, ha Biden támogatja így úgy de akkor mi az oka ennek, hogy most azért mégiscsak kihátrált Izrael mögött? A demokrata párt radikálisan baloldali tömbjének folyamatos térnyerése a párton belül. Az arab szavazóktól nem kell félnie Bidennek túlságosan. Szerintem bezsebelheti a muszlim szavazókat a demokrata párt, mert nála csak a Trump elnökség amerikai muszlimok szempontjából rosszabb lenne. Tehát erről nincsen szó. Egy nagyon-nagyon nehéz szituációban van Izrael. Amit szerintem fontos elmondani, hogy végre abba kéne hagynia Izraelnek a folyamatos magyarázkodást és bocsánatkérést, hogy él, meg létezik. Nem, nincs még egy olyan... lehet megúszni. Nincs, de meg kéne úszni. Ilyen nincsen. 2024-ben nem lehet csak úgy elindulni ide-oda és lőni, és legkevésbé... Hát azért arról nincsen szó, hogy Izrael elindult ide-oda. De igen, de ahogy beszél, az idő nem Izraelnek kedvezik. Ezt is mondj még egy olyan országot a világon. Terrorcselekményre adott válasz mellett még kiállt napokig a nemzetközi közösség. Akkor tudtuk, hogy ahogy el fog indulni egy szárazföldi háború a Hamas ellen, egyre inkább csökkenni fog a népszerűség, amiről beszéltél. Ugyanazt mondjuk, te is csak akkor mondod. mi a megoldás? Tehát mert most ugye Izrael az, akinek cselekednie kell, és egyébként mindenki nagyon tudja, hogy mit nem kéne Izraelnek csinálnia, csak akkor mit kéne tenni? Hát az elmúlt évtizedekben így szocializálódott Izrael. Jonathan is elmondta, én is nagyon sokszor együtt is, hogy az ENSZ-ben is folyamatosan csökkent a nemzetközi érdekképviselet és a nemzetközi közösségeknél. Azt is megbeszéltük, hogyha van 2 milliárd muzulmán vallású és 17 millió zsidó vallású ember a világban, akkor csak a nagyszámok törvénye alapján, és nem csak az Egyesült Államokban, bárhol a világban, a nemzetközi érdekérvényesítő képesség a diplomáciában, az ENSZ-ről ne beszéljünk, mert ott radikálisan csökkent. Igen, csak ugye pont azt az időszakát élte Izrael, hogy a diplomáciai kapcsolatait elég jó eredménnyel... Így van, köszönhetően a Trump adminisztrációnak, az Ábrahám szerződéseknek. Igen, és ennek köszönhetőleg kapta nyakába ezt a terrortámadást. A következő a helyzet, ami szerintem minden jó érzésű embert fel kell, hogy háborítson. Van egy ország a világon, amely 75 évvel, 76 évvel, nem sokára 76 éves évfordulóját ünnepli, 76 évvel a fennállása óta. Egy olyan országról beszélünk egyébként, amely idézőjelbe téve mesterségesen lett létrehozva, jó? Tehát Izraelről van szó, amely mesterségesen lett létrehozva, ugyanúgy, mint Jordánia, Libanon, Szaúd-Arábia, Irak, Irán, Afganisztán, Pakisztán, Líbia, és így tovább. Ezek mind hasonló a mesterségesen létrehozott országok, aminek 76 évvel a fennállása után még mindig bocsánatot kell kérni és megmagyarázni azt, hogy miért létezik. Ezt nem kell megmagyarázni sem Macedóniának, sem Szlovákiának, sem Ukrajnának, sem Liechtensteinnek, hogy miért van. És Izraelnek még mindig ott tartunk 76 évvel, hogy meg kell magyaráznia, és bocsánatot kell kérnie, hogy létezik. És bocsánatot kell kérnie, hogy megvédi magát. Az október 7-i eseményeket hagy hozzam föl csak példaként, és nem a 250 elrabolt túszt, és még csak nem is az 1200 lemészárolt Izraelt akarom felhozni, hanem azt a 8000 rakétát, amit egy szombat reggel kilőttek Izraelre.
Igen, ugye erről senki nem beszél, mert a pajzs megfogta. És ezután még magyarázkodnia kell, és ezután Izraelnek kell megvédeni a gázai civileket. A gázai civileket Izraelnek kell megvédenie azzal a terrorszervezettel szemben, aki egyébként kormányozta a gázai övezetet, aki ezek mögé a civilek mögé bújik, és akinek a feladata lenne a saját polgárait megvédeni. Izraelnek a feladata visszahozni a sajátjait, azt még mindig elrabolt 133 tuszt, és megvédeni a saját katonáit, akiben már több mint 260 meghalt itt az elmúlt 6 hónapban. És egyszerűen a világ közvéleménye ezt nem akarja megérteni, nem fogja megérteni. Ilyen szempontból Izrael tényleg vesztes helyzetben van, és ezért mondta, talán nem emlékszem, melyik Izrael vezető mondta korábban, hogy Izraelnek nem a propaganda háborút kell megnyernie, inkább ne legyen igaza és nyerjen, mint az, hogy igaza legyen és veszítsen. De Jonathan, ezt téged nem vigasztal, de a világ azt sem érti meg, hogy teljesen feleslegesen, ártatlanul, mint honvédő háborúban halnak meg Ukrajnában, miközben az Egyesült Államok minél több fegyvert szállít, minél több pénzt adna az Európai Unió, annál kisebb lesz Ukrajna, és annál több halott lesz a háborúban, mert Oroszország annál inkább fog Maximálisan egyetértek veled. Maximálisan egyetértek veled. Az igazi kérdés az, hogy Izrael, és az igazán fontos, és a nyugati világ ezt teszi, és ennek drukkol, és mindenki számon kéri most az Egyesült Államok kongresszusát, meg az Európai Uniót, hogy mikor ad még több fegyvert, még több pénzt, hiszen a háború elhúzódik. Tehát természetesen nem csak Izraellel kapcsolatban van ilyen kettős mérce, hanem egyszerűen nem látják a valóságot, vagy nem akarják látni, és nem hallják meg a saját polgáraik hangját. Az Európai Unióban a társadalmak többségéről egy kiváló magyar kutatás történt, nem háborúpárti, nem szankciópárti, mégis másról se beszélünk az elmúlt hetekben, csak még az orosz-ukrán háború eszkalálódásáról is, nem csak a NATO-ban vagy a tagállamokban, miközben választás lesz. Tehát egyszerűen folyamatosan a média is más mond, félrevezetik a saját állampolgáraikat, ennek ellenére a kutatások bizonyítják, hogy mennyire nem háborúpártiak. Igen, és akkor át is térhetünk a másik témánkra. Ugyan még lehet, hogy megért volna egy misét a belpolitika is, mert nagyon-nagyon feszült a helyzet, csak közben meg az idő megszalad, és közben volt szerdán ugye egy ilyen találkozó, külügyminiszteri találkozó, amiről szintén érdemes beszélni, mert az, amit mondasz, hogy minél több pénz, csak minél több pénz, és most már úgy tűnik, hogy már a külügyminiszterek egy része is nagyot lesett, hogy akkor most miről is van szó. A nemzetközi kapcsolatokat azért hívják kapcsolatnak, mert ezért sok összefüggés van, meg a részletek, és nézzük a nagy képet. Tehát egyértelműen a NATO-ban nem lehet semmiről beszélni, főleg nem Stoltenberg nem fog, hogyha nincs mögötte az Egyesült Államok. Azt hiszem, ebben egyetértetünk. Az Egyesült Államok... Mondjuk zárójel azért nem olyan nagy csoda, amikor az Egyesült Államoktól jön a pénznek így a 80%. Így van, és ezt 2018-ban Trump őszintén el is mondta Brüsszelben, az egyik legbotrányosabb. Meg most a jövőt illetően is. 98%-a ment a pénznek Amerikában. De most a 60 milliárdot már nem fogja megkapni Ukrajna, szerintem lehet, hogy borítékolhatjuk. Ezt mondod, hogy nem fogja megkapni egyébként? Az Egyesült Államokban azt gondolom, hogy nem, mert Trump nem fogja engedni, és a republikánusok, mert hogyha megkapja, amiről az előbb beszéltem, még több áldozat. Ezért valamit kell csinálni, és a leköszönő NATO főtitkárral együtt kitalálták, hogy akkor lenne ez az 5 éves 100 milliárdos csomag. De ez hasonló, mint az Európai Uniós, nem a részleteiben 100 milliárdos csomag, Ukrajnának ma kellőszer. Tehát Ukrajna ma rosszabbul áll, mint egy évvel ezelőtt. Nem sok négyzetkilométeren, de az ellentámadás előtt kisebb terület volt orosz kézen, mint most. És szélesebb és hosszabb is az a front, ahol most az ütközetek vannak. Tehát nem segített Ukrajnán az elmúlt egy év, azon kívül, hogy naponta több száz, de volt, amikor 1000 katonájuk, vagy akár összesen a civilekkel együtt meghalt. Ez a NATO brüsszeli múlt heti külügyminiszteri csúcson felvezetett 3 lábon álló terv, pedig komplett nonsens, tehát semmi valóság alapja nincs. A NATO 1949. április 4, múlt héten volt 75 éves, egy védelmi szervezet. A háború kirobbanása után a legfontosabb nyilatkozat az volt, hogy a NATO nem áll háborúban Oroszországgal, és a célja, hogy az orosz-ukrán konfliktus ne eszkalálódjon.
Brüsszelben arról beszélgettek, döntés nem születhet, nem is születhet, hiszen a döntéshozatal nem olyan, hogy Lengyelországban lenne egy logisztikai központ, onnan már nem NATO szállítaná, nem NATO tagállam a fegyvereket, úgy gyűjtenék össze, hanem hogy melyik, erről nem szól a nyilatkozat, akkor kiviszi át a fegyvert, egy formalitás tulajdonképpen, amit formálisan kimarad a NATO. Tehát na de értem, de az már de potenciális. hogy maradt ki hát Lengyelország NATO Az egy potenciális katonai célpont, hogy lesz egy NATO raktár ott a határ közelében, ahova összegyűjteni ebből a gigantikus büdzséből a fegyvert, amit koordinál, az Egyesült Államok helyett a NATO. Senki nem tudja, hogy ez milyen költségekkel járna a NATO tagállam. Az biztos, hogy az egész elgondolás egyértelmű provokáció Oroszországnak, és egyértelműen a háború eszkalációjához vezethet, és minden hónapban újabb vörös vonalat lép át az Európai Unió, az Egyesült Államok is, és a NATO is. Tehát nem erről volt szó. Miközben egyetértek mindenem természetesen, amit Raimund mondott, két dologgal egészíteném ki. Az egyik az, hogy Zelenszky ukrán elnök tulajdonképpen a NATO, emiatt a 60 milliárd dolláros katonai segítségen teszi függővé egyáltalán, vagy azt, hogy Ukrajna nyerhet-e ebben a háborúban. Tehát ő kijelentette, hogy ő biztos, hogy veszíteni fog Ukrajna, hogyha ezt a pénzt nem kapja meg, mármint azt a segélyből származó fegyvereket nem kapja milyen meg. Okos. Ami az idő nem Ukrajnának dolgozik, ez biztos. Azzal egészíteném ki, amit Raimund mondott, hogy a területi veszteségek, bár valóban nem, drámaian nem változtak Ukrajna hátrányára, egy dolog biztosan változott. Ez pedig az utánpótlás és a jövőbeni kilátások. Ugyanis Oroszország jövőbeni kilátásai, hát ha nem is egyre jobbak, de nem nagyon lettek rosszabbak. Tréningezik a katonákat, lehet erről olvasni Szibériában és más helyeken, egyre több tartalékos tudnak bevonni, Ukrajna meg kifogyott nem csak lőszerből, hanem emberanyagból is, amelyből Ukrajna mindig is rosszabbul állt, vagy 10-szer, mint Oroszország. Tehát egyszerűen a kilátásai Ukrajnának, ha most véget érne a háború, lehet, hogy nem lenne nagyobb vereség, mint hogyha egy évvel korábban ért volna véget, persze sokkal több ember halt meg, amit nem szabad elfelejteni, de területileg nem lenne nagyobb veszteség, ami viszont tény, hogyha most nem ér véget a háború, akkor Ukrajna nem hogy veszíteni fog, vagy veszíthet, hanem csúnyán veszíthet. Nagyon csúnyán, mert a kilátásai, a jövőben nézve kilátásai nagyon-nagyon sokat romlottak az elmúlt egy évben. Ez az egyik dolog. A másik, ez pedig az Egyesült Államok szerepe ebben a 60 milliárd dolláros, vagy legyen 100 milliárd dolláros. De az azt hiszem euró a 100 milliárd, nem? 100 milliárd Ja, már is szinte. Magunk közt pár filléren nem fogunk összeveszni. Most a NATO büdzséről beszélünk. Az első napon dollárt jelentettek be, igen, utána meg eurót. Egyébként az árfolyam veszteség nem mindegy. Nem mindegy egyébként, ha most erre erre sortol, akkor elég jól járhat. De bárhogy is legyen, azért azt tudni kell, hogy ez a pénznek a jelentős rész az amerikai hadiparba vándorol. Igen. Ugye, ők fogják... Tehát csinálják maguknak a bizniszt. Magyarul erről van szó. Tehát tehát miközben az Egyesült Államok egyrésztről persze le akarná zárni a konfliktust, biztos, meg ilyen nagyon hangzatos jelzők, azért ugyanakkor az Ukrajnának szánt segély, fegyverszállítás, ez tulajdonképpen az amerikai gazdaságot erősíti, nem kicsit, hanem viszont nagyon. Más kérdés, hogy növeli az amerikai államadósságot, ami azért hosszú távon nem segít az amerikai politikának, meg gazdaságnak. Már most is, és egyre csak rosszabb lesz. Nem nagyon van arra kilátás, még a Trump elnök a republikánus nézeteivel együtt sem csökkentett az amerikai államadósságot jelentős részben, és nem is valószínű, hogy fogja. Tehát az egyszer majd az egy olyan fagyi lesz, ami majd egyszer nagyon-nagyon-nagyon nagyot fog visszanyalni, de most egyelőre még ettől senki nem fél. Szóval, hogy ez egy nagyon-nagyon bonyolult rendszer, amiben az Egyesült Államok nem biztos, hogy abban érdekelt, hogy ezek a pénzek ne legyenek az amerikai hadiparban elköltve. Beszéltünk a területveszteségekről. Ez nem egy területszerző háború. Oroszország nem azért indította el a különleges katonai műveletnek hívott akciót, amit hívhatunk háború, mert neki terület kell, nem.
És azóta sem, nem, neki az kellett, hogy Oroszországnak ne legyen olyan szomszédja, amelyik NATO tagállam. 2021-ben ezt kérte Putyin, lesz, akkor ezt kérte így van, ezt kérte Lavrov is. Mai napig ezt kéri, és ebben sem korrekt az amerikai kormányzat, mert Biden azt mondja, hogy nincs kivel tárgyalni, Putyin hetente bejelenti, hogy üljünk le tárgyalni. És amikor azt mondta Trump, és sokan kinevették, hogy egy nap alatt véget lehet vetni a háborúnak, 5 perc alatt véget lehet vetni. Ha ma Biden bejelenti, hogy Ukrajna soha nem csatlakozhat a NATO-hoz, amit egyébként Zelenszky bejelentett 2022. február 24-es megtámadás után egy héten belül, hogy oké, semleges leszek, és március 29-én ugyanezt Isztambulba jegyzőkönyvbe foglalták, akkor visszavonulnak az orosz csapatok. Ők nem területér mentek. Mínusz, hogy azért most már valami garanciát is fog kérni Putyin erre, mert ilyen ígéret azért már... De most is arról beszélnek több NATO tagállam, hogy az idei washingtoni nagy évfordulós csúcson, ugye utaltam rá, hogy 49 óta, tehát 75 éves születésnapját, fennállását ünnepli a NATO, több tagállam, hogy meg kellene hívni már Ukrajnát. Tehát milyen vörös vonalat kell még átlépni, milyen taktikai atomra gondolhatnak, vagy mivel kell még Oroszországot provokálni. Svédország, Finnországot már nem lehet visszacsinálni. Egyébként erről tárgyaltak 2021-ben Brüsszelben orosz diplomaták. Svédország, Finnország és Ukrajna nem csatlakozhat, és az összes csapatot, amit 2021 tavasz óta Ukrajna felé csoportosítottak, szépen mindenki visszamegy a laktanyába. És erre mondta a NATO, hogy nem, természetesen amerikai támogatással. Ez nem egy klasszikus területszerző háborúnak indult. Az, hogy most változnak a négyzetkilométerek, igen, de ezt ugyanolyan gyorsan ennek véget lehetne vetni. Igen, ha jól tudom, akkor lereagálta Oroszország ezt a NATO találkozót, tehát Peszkovnak volt egy-két szava ezzel kapcsolatban, illetve volt még egy... Örüljünk neki, hogy folyamatosan az elmúlt fél évben történt rendkívül erős nyugati provokációra mindig csak... Nem ugrott a nagymedve. Egyszer sem, és csak szóban. És jövőt tekintve, hogy látod? A medve nem játék, tehát ezt tudjuk Tusnádban. Igen, meg ugye a medve azért tudja, hogy azért a NATO se játék, szóval... De eddig sem akart soha NATO tagállam. Tehát folyamatosan a NATO ezzel hergeli a tagállamokat, meg a tagállamok vezetői is a saját állampolgáraikat, Lengyelország folyamatosan, az új külügyminiszter is, Németországban is többször elmondtak, hogy fel kell készülni az Oroszország elleni háborúra. Még Ukrajnával sem akart háborút Putyin, nemhogy bármelyik NATO tagállama, főleg azért sem, mert tudjuk, hogy a NATO összesített hadereje, most ne beszélünk a nukleáris arzenáról, sokkal erősebb, mint Oroszországé. Azért, bocsánat, hogy ha ezt egy mondatot hozzátehetek, akkor azt gondolom, hogy a legtöbb, amit remélhetünk mi itt ebben a stúdióban, az az, hogy a novemberi amerikai elnökválasztásig ne kövessen el az Egyesült Államok drámai hibát, vagy visszafordíthatatlan döntést. Ez szerintem a legtöbb, amit remélhetünk, és aztán pedig... Az Izraellel kapcsolatban is, Oroszország... Ez ugyanez vonatkozik Izraellel kapcsolatban is. Az egész világ. Tehát még kis hibák, azt mondom, hogy csak beleféregetnek, nem szívesen, ezek, amikor azt mondom, kis hibákról, és ezt minden mosolymentesen mondom, az emberek százainak, ezreinek az életét jelenti. Tehát elképesztő dolgokkal játszanak itt a világvezetői. De nagy hibák, visszafordíthatatlan hibák, Isten adja, ne történjenek a novemberi elnökválasztásig, és igazából már januárig. Tehát azért addig az a baj, hogy addig még azért nagyon sok idő van. Sok idő. Az még nagyon messze van, a novemberi elnökválasztás után még van 3 hónapja az Egyesült Államok elnökének hivatalban, és az csak akkor, ha Biden elveszíti, ha nyer, akkor all hell is gonna break loose. Van olyan közvéleménykutatás, ami éppen most feljön Biden. Tehát nem lehet tudni. Meg hát tényleg sok idő van biztos, még. Nagyon sok idő van még, addig még, és még nem vagyunk az elnökválasztás finishében, tehát júniustól indul az igazi verseny, mert akkor jelenti be mindkét párt a tényleges indulóját. Tehát, és még június után is lesz 5 hónap az elnökválasztásig, és az elnökválasztás után még mindig van 2 hónap, 3 hónap az elnök hivatalban. Igaz, hogy nagy dolgokat már akkor nem csinálhat, de rendeleti jelleggel, vagy rendeleti kormányzási jelleggel még azért úgy is csinálhat veszélyes dolgokat. Tehát én azt gondolom, hogy ez a legfontosabb, ami miatt aggódjunk, hogy addig ne történjenek végzetes hibák.
viszont addig még sok ember fog sajnos úgy tűnik meghalni, például az ukrán fronton. Oroszok és ukránok egyaránt. Ezt a francia-orosz egyeztetést te mennyire tartod jelentősnek, vagy mennyire Minden egyeztetés fontos, de nehezen mossa már ki magát, akár a két külügyminiszter egyeztetéséről beszélünk telefonon, miközben február végén Emmanuel Macron bedobta a török között, nem sajnos, viszont azt az ötletet, hogy szárazföldi csapatokat lehetne küldeni Ukrajnába, Oroszország elleni harcba, ami tényleg már 5-ször mondtam ezt a vörös vonalat, tehát ilyenről soha szó sem volt. Annak idén még arról sem, hogy fegyvert szállítanak, ebben is megegyeztek, meg mondjuk energiahordozókra kivetett szankcióról se volt szó. De hogy ez egy gesztus, mert ugye a terrorizmusról volt szó, tehát nem is az orosz-ukrán konfliktusról. Ezek a gesztusok nagyon keveset érnek. Aha. Tehát az, hogy Oroszországnak majd támogatást nyújtanak a terrorizmus elleni küzdelemben, ez sokkal kevésbé érdekes. Ez mondjuk érdekesebb volt az, hogy a tűzszünet legyen a francia olimpia idején. Az mondjuk egy jó gondolata volt Macronnak. De az, hogy a francia csapatokat képeznek ki, az orosz hírszerzés már éppen tudja, hogy hol, sőt mert azt is, hogy hányan a 2000 katonát képeznek a mai napon is, akik majd harcolnak Oroszország ellen. Ezt nem tudja csökkenteni, ennek a súlyát, és az eszkaláció súlyát, és a harmadik világháború, vagy akár egy taktikai atomfelias súlyát az, hogy a két külügyminiszter egyeztet. Az elnöknek kellene talán a stratégiai nyugalmat, ő klasszikust idézzek, gyakorolni a káosz helyett. Ebből a háborús eufóriából kellene kijönni a nyugat-európai vezetésnek, mert ebben a szituációban az, hogy morálisan kinek van igaza, vagy kinek nem, ez csak egy másodlagos fontosságú kérdés. Ez tény és való, hogy Ukrajnát megtámadták, tehát hogy ezt nem lehet elvitatni, és nem is vitatja el szerintem senki, hogy ki ebben a történetben az igazán rossz fiú. Ebben a történetben a rossz fiú Oroszország, ez teljesen egyértelmű. De ez még kevés. Tehát, hogy ez még nem elég magyarázat arra, hogy emberek tízezrei Egyesült Államokhoz képest is? Az Egyesült Államoknak más szempontja, az Egyesült Államok... Most ebben a történetben konkrétan? Oroszország támadta meg Ukrajnát, nem pedig az Egyesült Államok, tehát hogy igen. Csak nem az volt, ugye, hogy egyszer csak fölébredtünk, és tehát minden előzmény nélkül Oroszország rátámadt Nem, ez nem így történt viszont, hanem az említett egyezmények, amelyeket az elmúlt 20 évben kötött, vagy 15 évben kötött a nyugati világ Oroszországgal, ezek lettek rendre felrúgva a nyugati világ által, amire az orosz elnök egyébként nem meglepetésszerűen, 3 évvel korábban, vagy 2 évvel korábban, szóval Münchenben. Csak azért mondom, mert mondod, hogy Oroszország a rossz fiú, lehet, hogy van több rossz fiú is, nem itt a természetesen a dolgok nem túl egyszerűek, és az élet bonyolult, de hát tehát ebből a háborús ködből kellene egy kicsit kijönni, valahogy a gazdasági szereplőket, és itt a fegyvergyárakra, illetve a fegyverlobbira gondolok, őket kellene valamilyen módon féken tartani. A nyugati világ egészére érthető, vagy értendő egy gazdasági ilyen antikonjunktúra, nem tudom mi az ellentétes szava a konjunktúrának. Ez igaz az Egyesült Államokra is, mint Nyugat-Európára, amely gazdaságélénkítésből lehet, nem a fegyvergyártással kellene megoldani, hanem valami. Tehát amikor az Európai Unió tagállamai sikeres kereskedelmi befektetési kapcsolatokat kötnek Kínával, nem csak Németország, de Németország a legnagyobb gazdaság, akkor az Egyesült Államok politikailag belenyúl, hogy te ne üzletelj Kínával. Tehát ebbe is, tehát épp azt mondta, hogy nincsen konjunktúra, nincs gazdasági növekedés, lehetne egyébként, ez kell az Egyesült Államok is, de politikai szinten, ideológiailag az Egyesült Államok már abba beleszól, és rosszallását fejezi ki, amikor egy Európai Uniós tagállam sikeres üzletet köt Kínával. Ami az Egyesült Államok szempontjából persze még akár érthető is, hiszen ő magának akarja ezt a bizniszt, és nem a kínaiaknak, ráadásul számára Kína a legfőbb kompetitor. Az Egyesült Államok szempontjából az is érthető, hogy megtámadta Irakot úgy, hogy nem voltak tömegpusztító fegyverek, vagy elment Afganisztánba. Az Egyesült Államok szempontjából minden érthető, csak szerencsére mit vagyunk a 13. kerületben magyarok, és azt szeretnénk, hogyha a mi érdekeink is úgy valósulhatnának meg. Vagy legalábbis hallatszanálnak.
A medve és az amerikai sas üvöltése között. Így van, miközben a sárkány a legnagyobb győztese, mondjuk az orosz-ukrán konfliktusnak, és karbatett kézzel nézi. A Közel-Keleten ott már más a helyzet, ott már Kína is érintett szerintem a kereskedelmi útvonal miatt. Egészen egyértelmű. Jó, hát akkor lélegzett visszatartva várjuk januárt? Ebben tudunk megegyezni? Hát még azért szerintem fogunk találkozni, hanem is nem tudom, azt rajtad múlik, hogy ilyen körben, de mindenképpen lesz még miről beszélgetni. De minden esetre várjuk akkor a januárt. Köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen.